Sziasztok, és sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Én Hak Dominik vagyok, ez pedig a harmadik űr vallásokkal és egyházakkal foglalkozó videósorozata. A mai adásban a japán sintoizmusról fogunk beszélni. Terveim szerint a videó megnézése után már rendelkezni fogsz egy átfogó képpel a vallást illetően. Kezdődjön tehát az objektív és informatív videó a sintoizmusról. A nézéséhez kellemes időtöltést kívánok. Tartsatok velem! A sintoizmus a japán ősi hagyományokra utal. A probléma a sintoizmus kialakulásának kérdésében, hogy a japán hagyományok kialakulásának ideje nehezen határozható meg. Az ugyanis organikusan, mondhatni észrevehetetlenül fejlődött az idők során. A helyzetünket az sem könnyíti, hogy bár vannak írásos bizonyítékok, amelyek alapján könnyedén következtethetünk, azok kevés vagy egyes esetekben semmilyen hasznos információt nem szolgáltatnak fontos kérdésekben. Az bizonyos, hogy a sintoizmus gyökerei egészen az ősi Japán előtti időkre nyúlnak vissza, amikor az emberek természetfeletti erőket és entitásokat tiszteltek. A vallásos rituálék és szokások kialakulása fokozatosan történt az idők során, és a sintoizmus később hivatalos vallássá vált Japánban. Napjainkban, míg a japánok több mint 80%-a vesz részt a sinto gyakorlatokban, mindössze 3-4%-uk vallja magát hívőnek, és sok japán a sintoizmus mellett a buddhizmust is gyakorolja. A sintoisták szerint kezdetekben nem volt más, csak a formátlan káosz. A kezdeti eonok, azaz világtörténelmi korszakok során a káosz könnyebb részecskéi felemelkedtek, és egyfajta mennyországot alakítottak ki. Még a nehezebb káosz részecskék alábbhultak és létrehozták a Földet, amely kezdeti állapotában egy sáros óceán volt. A birodalmak között 3 mennyei lény, vagy más néven kami alakult ki. Őket további 7 kami generáció követte. A kamik 7. generációja egy férfi és nőpáros volt, akiket Izanaginak és Izanaminak hívnak. Izanagi és Izanami a japán mitológiában a teremtés és a földi élet istenpárja. Történetüknek és egyben az emberi teremtés történetnek több változata is létezik. Bár mindegyikre most nem szeretnék kitérni, a legtöbb verzió szerint ők teremtették meg Japánt és magát az emberi életet. Az egyik történet szerint a 2 isten 5 hegyet emelt, miután egy lándzsával felkaparták a vizeket. A szárazföld megalkotása után pedig oda költöztek. Az itteni életük során többször egyesültek, amely alkalmakkor bizonyos kamik születtek és keltek életre. Az egyik legismertebb történet arról szól, hogy Izanami meghalt, miután Kagutsuchi, a tűzisten megszületett. Izanagi a gyász fájdalmától megölte a csecsemőt, darabokra vágva azt, amelyekből Japán vulkánjai, illetve olyan kamik születtek, mint amilyen például az első sárkány, illetve az első szumóbirkózó. A történtek után a gyász és düh vezérelt Izanagi alászállt a szennyezett alvilágba. Ezen a sötét helyen megtalálta Izanamit, azonban szeretett felesége már nem volt ugyanaz, mint korábban. Izanagi csalódottságában elsétált, ami hatására Izanami olyannyira feldúlt lett, hogy férje után küldött egy csapat démont, mert természetesen mi mást is tenne egy dühös feleség. Azonban Izanagi sikeresen meg tudott szökni az alvilágból, mielőtt még túl késő lett volna. Kiérkezését követően az alvilág bejáratát egy óriási kővel zárta le, ezáltal megvédve az élővilágot a haláltól. A történtek után a dühös Izanami megátkozta férjét, és megígérte, hogy naponta 1000 embert fog megölni. Izanagi ezzel szemben megígérte az emberiségnek, hogy gondoskodik arról, hogy bár a halál naponta 1000 ember életét fogja venni a felesége által, ő minden nap 1500 új lelket hoz a világra, ezáltal megalkotva a születés és a halál körforgását. Nos, Izanagi, akit ekkor még az alvilág szennye borított, meg szeretett volna tisztálkodni.
Tehát keresett egy folyót, ahol miszogit, azaz megtisztulási rituálét végzett el. Miközben ruháit mosta, abból kamik születtek. Majd mikor az arcát mosta, megalkotta a 3 értékes gyermeket. A bal szemének megmosásából jött létre a nap kamija, a jobb szemének megmosásából a hold kamija, az orrának megmosásából pedig a viharok kamija. Ez a japán teremtés történet egyik legismertebb, leegyszerűsített változata, amelyet a japán történelem legrégebbi fennmaradt szövegei, a Kojiki és a Nihon Shoki 8. századból származó írásai taglalnak. Ez a történet valamelyest betekintést enged a sintó némely fontos területére, mint amilyen a kamik léte és a megtisztulás aktusa. Nos, a sintó eredetéről van szó, arról valóban nem sokat tudunk. És ha a vallás alakulását nézzük, sajnos nincs elég hiteles írásos feljegyzés ahhoz, hogy egy egyenest húzva leírhassuk, taglalhassuk a japán mítikus kozmológia kezdeti képét. Ez legfőképpen azért van így, ugyanis a vallásnak nincs egy adott alapítója, mint amilyen például Mohamed, Jézus, Szidhárta, Zarahustra, stb. Továbbá a sintoizmusnak nincsenek sem prófétái, sem szent könyvei. A sintó vallásnak tulajdonított régészeti bizonyítékok azt sugallják, hogy a gyakorlatai, mint amilyen a természet szellemek, szent helyeken való imádata. Japánban a Yayoi időszakban, az időszámításunk előtt 300 és időszámításunk után 300 közötti időszakban alakult ki. És bár minden jel erre utal, de nem lehetünk ebben teljesen biztosak. Azonban, ha a legelterjedtebb álláspontot vesszük alapul, úgy a japán sintoizmus hozzávetőlegesen 2 évezredes múltra tekinthet vissza. A sinto szó 2 japán karakterből áll. A sen szó istent vagy szellemet, míg a dao utat jelent. Ez a bizonyos út ugyanarra az ösvényre utal, mint a taoizmus daója. A Sendao vagy Shinto ezáltal egy életút, ami jóval nagyobb hangsúlyt fektet a rituálék gyakorlására és a közösségre, sem mint a literatórikus formába öntött doktrinák terjesztésére, a nagy kérdések megválaszolására és az emberi élet értelmének felkutatására. A Sendao vagy Shinto tehát egy összetett szó, amely jelentése az Istenek útja, vagy a japánok számára a kamik útja. De kik vagy mik is pontosan azok a kamik? Bár érintettük őket és szerepelnek a japán föld kialakulás történetében. Leegyszerűsítve a kamik a sintóban központi szerepet töltenek be. Vagy más szóval, ők a haimu mokuteki, azaz az imádat céljai. A kami szó egyszerű jelentése Isten vagy istenség. Azonban nem feltétlenül van behatárolva ez a fogalom egy adott fizikai megnyilvánulási formába. A kamik lehetnek például a tájak emberfeletti entitásai, a természet erői, és akár a halott ősök szellemei is. A hívők szerint a világon bármi lehet kami, ami csodával vagy áhítattal tölt el valakit. A sintóban a fizikai világ tiszta és tiszteletet érdemel. A benne és felette lévő kamik betölthetnek egyben autentikus istenképet, mint amilyen például Amaterasu napistennő. Azonban, ahogy említettem, kami lehet egy csodálatra méltó természeti képződmény is, amilyen például egy hegy. A természeti képződmények mellett vannak bizonyos fogalmak, amelyeknek szintén van saját kamija. Ilyen például a termékenység és növekedés fogalma. A kígyók vagy más néven nagákok fontos szereplők a japán mitológiában és a vallási hagyományokban. Bizonyos kamik jelképeiként vagy őrző szellemekként tartják számon őket. A sintó vallás nem tart és különböztet meg egy mindenható és mindenek felett álló istent. Ehelyett az univerzumot a kamik harmonikus együttműködése irányítja és működteti. A sintoizmus tehát egy etnikai természetvallásnak nevezhető, politeista világképet takar. Nos, a kamik általában mind azt akarják, hogy az emberek boldogok legyenek és jól éljenek. Ezt az alapvetően szeretetteljes hozzáállásukat és a természet körforgását a sintoisták a kamik tiszteletével, imádat bemutatásával hálálják meg.
A musubi szó a sintoizmusban az egyesítést és az összekapcsolást jelenti. Ezt tartják az univerzum kreatív energiájának. A bizonyos musubi lét a vallás hívői szerint a kamik létezésének leírása. A musubi spirituális jelentése egyesítés, amely mindent és mindenkit összefűz az univerzumban. Ezáltal szerintük minden összefügg. Fontos leszögezni, hogy a kamik nem teljhatalmúak vagy mindent tudók. Ők bár láthatatlanok, a fizikai világunk lakói. A kamik általában rendelkeznek személyiséggel, és bár beszéltünk a jóindulatú kamikról, azonban bizony léteznek rosszindulatúak is közöttük. A vallás hívői úgy gondolják, hogy a kamikkal imák és áldozatok formájában lehet kapcsolatot kiépíteni, illetve azt ápolni. A japán kami imádat egy módja annak, hogy a hívői kapcsolatot tartsanak fent a környezetükkel, azt mindennél jobban tisztelve. Nos, még vannak olyan kamik, amelyek közkedveltek és kifejezetten népszerűnek számítanak, addig vannak olyanok, amelyek csupán egy adott kis közösség által ismertek. Ezek között vannak kamik, amelyek családokhoz, esetleg egy adott helyhez köthetőek. De lehet akár egyetlen fának is egy dedikált kamija, ha úgy tetszik, amelyet csak pár ember, egy kis közösség imád. A sintoisták szerint a megfelelő rituálék elvégzésének elmulasztása vagy a kamik felé kimutatott tiszteletlenség shinbatsuhoz, azaz isteni büntetéshez vezethet, amely általában egy betegséget jelent. Ahogy említettem, bár vannak jó kamik, ott vannak a romlott és rossz indulatú istenségek, mint amilyen például Magatsuhi no Kami, a katasztrófák istensége, aki alapvetően pusztításokat és szerencsétlenségeket okoz. Mellette ott van Naobi no Kami, aki a Magatsuhi által okozott katasztrófák után tesz rendet. A japán mitológiában felbukkannak jókáik is, akik amolyan csodálatra méltó szörnyetegek. Ezek a félelmetes lélekfaló démonoktól egészen a kedves és vicces élőlényekig gyakorlatilag bármilyen testet ölthetnek. Ők szerepelnek általában a japán mangákban és animékben, akik az emberek felett állnak és akik azokat segíthetik vagy éppen gyötörhetik. A szakértők szerint nagyjából 8 millió kami van nyilvántartva a sintoizmusban. Azonban nem teljesen egyértelmű, hogy hogyan számolandóak bizonyos kamik, ugyanis vannak például olyannyira fontosnak vélt emberek is, akik haláluk után, de van, hogy még életükben is, kaminak tekinthetőek. Köztük van például Tenjin, egy 10. századi tudós, aki annyira elismert volt, hogy a halála után az akadémikusok kamijának szentelték. A sintó központi rituáléja a megtisztulás, amelyet általában haráének neveznek. A megtisztulás célja a lelki szennyeződés eltávolítása, amelyet tsuminak vagy kagarének neveznek. Ez a szennyezés bármi lehet, ami elválaszt valakit a kamik musubi természetétől. A kegere szennyeződések olyan dolgokat foglalnak magukban, mint amilyen a halál, a betegség, a kosz és a vér, míg a tsumi olyan tevékenységeket foglal magában, mint a bűnözés, a gyilkosság és a tiszteletlenség. A sintó vallás szerint a szennyeződések léte csupán átmeneti, és a hívők magukat, az embereket nem tartják tisztátalannak. Szóval a szennyeződés a sintóban nem olyan, mint a kereszténység eredendő bűne. A sintó nem tanít valójában különösebben etikát, és nincs amolyan jutalmon alapuló mennyország vagy büntetésen alapuló pokolképe. A sintoizmus a természetről szól, ami szerintük eredendően jó. A szennyeződés pedig olyan rendellenesség benne, amelyet egy megtisztulási rituáléval el lehet tüntetni. A szennyeződéseket azonban nem csak el lehet, hanem el is kell távolítani minden kamival való kapcsolatfelvétel előtt. Ezért van az, hogy a sintó szentélyek bejáratánál tisztálkodás a szent víz található. A tisztálkodás alkalmával a hívők először a bal, majd a jobb kezüket mossák meg. Utána vizet töltenek a tenyerükbe, amellyel kimossák a szájukat. A hara szélsőségesebb formáit misoginak nevezzük. A misogi magában foglalja az alaposabb, hosszabban tartó óceánban vagy akár egy vízesés alatt történő fürdést.
Ezt a rituálét végezte el maga Izanagi is, miután meg kellett tisztítani a testét az alvilág mocskától. A harae azonban sóval is elvégezhető, amelyet Shubatsunak neveznek. Ezt a bizonyos megtisztulási szertartást a szumó mérkőzések elején végzik a harcosok, amikor sót szórnak a tatami köré, hogy azzal eltávolítsanak bizonyos szennyeződéseket. A tisztító rituálé egy másik formája, a haragushi, avagy pálcával való lengetés általi megtisztulás. Ezt a hívők egy új autó, esetleg ingatlan felett végzik, amely aktus szerintük megtisztítja az adott dolgot, és szerencsét hoz rá. Napjainkban mintegy 100 000 sintoista szentély található. Általánosan elfogadott tény, hogy minden olyan helyet szentélyé lehet nyilvánítani, amely megfelel az alapvető szükségleteinek, amilyen például, hogy egy kami élőhelye köré kell azt építeni. Nos, többféle szentély is létezik, amelyek méretükben és minőségükben is merőben eltérnek egymástól. A hatalmas építményektől az útmenti és háztartási szentélyeken át az erdei szentélyekig több formában is megtalálhatóak ezek az imádati helyek. A kamik alapvetően nem kötődnek egyetlen helyhez, holott egy szentély általában egy adott kami imádatára van építve. A sintoista szentélyek központjában a Go Shintai áll, amely egy olyan tárgy, amelyben a hívők szerint egy kami él. Ez lehet egy apró tárgy, tükör, kard, ékszer, fa, esetleg kődarab, de akár még egy robotkar is. Igen, nem viccelek. Azonban van olyan Go Shintai, ami önmagában egy egész hegyet takar. Ilyen például a Miwa hegy. A Go Shintai nem maga a kami, csupán annak élőhelye, lakóhelye. A sinto szentélyekről a Kanushi néven ismert sintoista papok gondoskodnak. Szóval a Go Shintai a szentélyeken belüli legfontosabb tárgy. Tovább haladva a legfontosabb szentélyen belüli helység a Honden, amelyben található maga a Go Shintai, és amely egy csarnokszerűség szokott lenni. Ez a hely a Go Shintai-jal együtt egy elzárt terület, amely nem látogatható. A Honden előtt található a Haiden, vagyis az Isten tiszteleti terem. Itt a hívők imádkozhatnak és részt vehetnek a rituálékban vagy a szertartásokon. A szentélyek rendelkeznek általában egy torikapuval, amelyek jelképezik a bejáratot a szentély területére, és amely elválasztja a szentélyeket a külvilágtól. Ha valaki meghajol a torikapu előtt, mielőtt belépne alatta, azzal tiszteletét fejezheti ki a kamik iránt. A szentélyek körül gyakran láthatni egy Shimanava nevű kötelet, amely a gonosz szellemek elűzéséért felel. A szentélyek nyitva állnak a nem sintoista személyek számára is, akik tiszteletüket részvételükkel fejezhetik ki a kamik iránt. Miután egy illető meghajolt és átlépett a torikapu alatt, oda kell lépnie a vizes tálhoz és meg kell tisztálkodnia. Ezután egy érmét kell dobnia a felajánló dobozba, amelyet követően kétszer meg kell hajolnia, egyszer tapsolnia kell, és elmondani egy imát. Végezetül egy újabb meghajlással bemutathatja az illető a tiszteletét a szentély kamijának. Az imádati aktus után van lehetőség vásárolni egy amulettet vagy bűbájt, esetleg egy omikujit. Az omikuji egy papírdarab, amely képes jó vagy rossz szerencsével megáldani a tulajdonosát. Ez a hiedelem szerint egy időszakra vonatkozik és egészséget vagy betegséget jelenthet. Azonban hatással lehet olyan dolgokra is, mint a házasság vagy az üzlet. A matsuri vagy más néven a sintoista fesztiválok a vallás központjában állnak, amelynek egy része a közös tisztálkodás, imádkozás, és a shinzen, avagy a kamiknak felajánlott ételáldozat bemutatása. Továbbá a fesztiválok egyik érdekes szereplője a mikoshi, amely egy általában kerekeken guruló mobil szentély. A mikosit van, hogy az óceánba is beviszik, hogy tisztítási rituálét végezzenek el azon. A sintoista fesztiválokon megfigyelhetőek szumó mérkőzések, valamint többek között lovas éjjelszatok és különböző művészeti, például színház előadások. Többféle vallásos fesztiváljuk van a japánoknak, a hagyományaik szerint. Ezek között van például az újévi szentély látogatás is,
Bár becslések szerint Japán lakosságának mintegy 80%-a vesz részt az említett sintoista vallásos fesztiválokon, a lakosság csupán parányi része, 3-4%-a tartja magát sintoistának, illetve valamivel több mint 60%-uk egyáltalán nem tagja semmilyen vallásos szervezetnek. Japán történelmének nagy részében a hiedelmek szigetvilága volt, hatalmas kelet-ázsiai befolyással. A kínai ráhatás egyik legnagyobb tettenérése a buddhizmus bevezetése volt az időszámításunk szerint 6. század környékén. Ezt követően a buddhizmus és a sintó lényegében összeolvadt az évszázadok folyamán. A Shinbutsu Shūgō nevű folyamat során a sintó szentélyeket és a buddhista templomokat elkezdték egymás mellé építeni. Ettől kezdődően a kamikat megvilágosult buddháknak, míg a buddhákat isteni kamiknak kezdték tartani a japánok. Az összefonódás és az új Shinbutsu Shūgō paradigma jól tetten érhető egy Edo korszakból származó idézetből. Minden ember kötelessége, hogy higgyen a kamikban, Buddhában és kövesse Konfúciusz tanításait. Történelme legnagyobb részében a sintó nem volt egy szervezett vallás, hanem Japán népi vallási hagyományaiként gondoltak rá, amelyet a buddhista és egyéb más hiedelmek mellett sokféleképpen gyakoroltak a szigetország lakói. A 17. századtól kezdődően néhány gondolkodó vissza akar térni a tiszta japán kultúrához. Ezt az eszmét Kokugakunak hívják. A Kokugaku tudósok mindent megtettek annak érdekében, hogy eltávolítsanak minden külső ráhatást, amelyek megváltoztatták a sintó vallásgyakorlatot. A 19. század közepén Meiji császár vette át az irányítást Japán felett. Meiji modern nemzetállamot akart létrehozni Japánból a nyugati országok mintájára. Azok minden akkori sajátosságával, mint amilyen a nacionalizmus, illetve a gyarmatosítás. Meiji császárnak nagyon megtetszett a Kokugaku egységes és homogén ideológiája, így a sintó Meiji kezében egy nacionalista eszközzé vált. Egészen eddig az időszakig a sintoizmust nem vallásként értelmezték, csupán egy nemzeti hagyományként. Meiji államosította és központosította a szentélyeket, mindent az állami ellenőrzés alá helyezve. A sintó ekkor a császári család imádatára kezdett összpontosítani, akiket Amaterasu, azaz a napistennő leszármazottainak tekintettek. Emellett a császárt élő kamiként kezdték el tisztelni. Ez a fajta állami sintoizmus a 20. század első felében lett általános képe Japánnak, és a kulcsa lett annak a nacionalista és imperialista iránynak, amelyet Japánnak a II. Világháború legvégéig tulajdonítunk. A II. Világháborút követően az akkori császár kénytelen volt lemondani az isteni természetéről, miszerint nem élő kami. A kijelentése mellett szétválasztotta az állam és a szentélyek közötti kapcsolatot, ami által a sintó formálisan elkülönült az államtól és az állami finanszírozástól. Jelenleg az állam helyett a sintó szentélyek nem kormányzati szövetsége felügyeli a vallás imádati helyeit. Nos, bár elég kevesen gyakorolják napjainkban ezt az etnikai politeista természetvallást, annak megértése fontos és egyenesen megkerülhetetlen a japán mitológia és az általános japán kultúra megértéséhez. Köszönöm, hogy velem tartottál. Ha tetszett a videó, kérlek lájkold, valamint oszd meg a barátaiddal, ha érdekesnek találtad. További kellemes napot! Sziasztok!